Március 23-án Kölyökkutyák napja lesz, és ez alkalomból elkészítem nektek az ígért kálciumban gazdag jutalomfalatot, amiben tojáshéjat is fogunk rakni. A recept neve kókuszbanán zappelyhelykeksz. Nagyon szeretni fogják a kutyáitok. Kezdjünk is bele az elkészítésébe. Először zappelyhelyből kását főzünk. 125 g zappelyhet szórjunk az edénybe. Adjunk annyi vizet hozzá, hogy ellepje. Vigyázzunk a mértékkel, mert se többet, se kevesebbet ne adjunk hozzá. Ha túl sok vizet adunk hozzá, akkor túl híg lesz, viszont ha kevés vizet öntünk rá, akkor nem fő meg, és még oda is kaphat. Addig főzzük, amíg a nyálkás állagot el nem éri. Körülbelül 5 perc alatt elérjük az eredményt. Majd hagyjuk 10 percig fedél alatt állni. A mixerbe tegyünk egy darab banánt, 50 g proteingazdag túrót, és egy darab tojást, amit előtte alaposan mossunk meg, mert a héját is beletesszük a mixerbe. A héjon lévő kódot törjük le, hogy ne kerüljön a kutyusunk gyomrába. A tojáshéjat az ételébe is rakhatunk, ennek az előkészítéséről a videó végén fogok részletesebben beszélni. De térjünk is vissza a recepthez. A mixerben lévő hozzávalókat egyneműsítjük, majd hozzáadjuk a többi összetevőket. Két és fél evőkanál köles, másfél evőkanál kókuszreszelék, és fél evőkanál kókuszolaj, amit előre megolvasztottam. A massza állagától függ, hogy esetleg kicsivel több olajra lesz szükséged. És végül az elkészített kihűlt zabkását hozzáadjuk, és az egészet újra mixeljük. Végeredményként kenhető masszaállagot kell, hogy kapjunk. Én ma rúdformájú kekszeket fogok sütni. A szilikonformát egy tepsibe tesszük. A masszát beleöntjük a formákba, és szépen eldolgozzuk, hogy mindenhova elegendő jusson. Ha esetleg a masszából még marad, akkor önts bele egy másik formába. A 170 fokon előmelegített légkeveréses sütőbe tesszük őket. Az én formáimat 1 óráig sütöm. Amikor letelt az 1 óra, a hőmérsékletet lecsökkentem 100 fokra, és tovább sütöm 15 percig, hogy jól kiszáradjanak, ropogóssá és tartósá váljanak. Ha esetleg miniformákat választottál, akkor a sütésük körülbelül 25-30 perc. A mini csontformákat nem kellett 100 fokon tovább szárítanom, hanem rögtön kivehettem a sütőből. Viszont a szívformákat legalább 10 percig szárítanom kellett, mert a szívek belseje sokkal mélyebb, mint a csontoké. Ha esetleg kicsi formákat választottál, akkor a sütésük 45 perc. Nekik viszont szükségük lesz a 15 perces szárításra a sütőben. Miután alaposan kihűltek, és kivettük őket óvatosan a formákból, tovább hagyjuk állni. A kókuszbanán zappehelykekszek hónapokig elállnak. A receptet a videó leírásban megtaláljátok. Heti 2-3 alkalommal adjunk nekik kekszrútból, hogy miért csak ennyit, mindjárt megtudjátok. Tudnivalók. Banán. Könnyen emészthető, olyan fontos tápanyagokat tartalmaz, mint kálium, rost és vitaminok. Banán csak mértékkel adjunk a kutyáknak, mert sok cukrot is tartalmaz. Például hetente egyszer, mert túl sok székrekedést okozhat. Zappehely. A zappehely sok rostot tartalmaz, energiát biztosít és támogatja az emésztést. Örvendetes változás lehet a kutyáknak, mivel emésztést elősegítheti, a kutya gyomrát és a beleit is megnyugtatja. A zappelyhet csak alkalmanként,
és kis mennyiségben szabad az ételébe keverni. Hetente körülbelül 1-2 alkalommal adjunk neki, javasolt egy evőkannál zappehely 10 kilós kutyáknak. A túl sok zappehely hasmenést okozhat. A még gyorsabb emésztés érdekében ajánlatos a zappehelyet etetés előtt megfőzni, ahogy a videó elején elkészítettük. Vagy csak egyszerűen hagyjuk ázni, öntsünk rá forró vizet, és körülbelül 10 perc után megpuhol. Köles. Gluténmentes gabona, könnyen emészthető, jó rost és fehérjeforrás. Erősíti a fogakat és a csontokat, támogatja az immunrendszert. Ha az ételébe tesszük a kölest, akkor érdemes úgy, mint az zappehelynél, hogy felforraljuk a vizet, és annyit öntünk a kölesre, hogy ellepje. És 10 percig hagyjuk állni, majd utána az ételébe keverjük. Kókusz. A kókuszdió különféle feldolgozási formában alkalmas a kutya szőrének külső ápolására és a kutya belső megtisztulásában. A csonthéjas gyümölcsöt energia és zsírforrásnak tekintik, ezért ideális kiegészítője a napi etetési rutinnak. A kókuszhús és az olaj különösen pozitívan hatnak a szőrzetre, és enyhén féregriasztó hatásuk is van. Tojáshéj. Ha nem eteted a kutyádat csonttal, ahogy én sem, vagy nem akarod olyan gyakran etetni, akkor érdemes hetente 1-2 alkalommal a tojáshéjat az ételébe keverni, hogy elegendő kálcium jusson a szervezetébe. Tojáshéj használata előtt. Érdemes a feltört tojásokat félrerakni és kiszárítani. Mielőtt a családnak sütsz valami süteményt, készítesz tortát, vagy akár főzöl valamit, amiben tojás szükséges. Ne dobd el a héját, előtte jól mosd meg, és tedd félre feltörés után a héjat. Én mindig a kódját letöröm és kidobom a szemetesbe, hogy az ne kerüljön a kutyám szervezetébe. Ha nincs elegendő összegyűjtött tojáshéjad, akkor először tedd be a mély hűtőbe, hogy ne romoljon meg a tojás belsejében lévő hártya, és gyűjtsd össze néhányat. Ha éppen megint sütnél valamit, akkor a végén vedd le a hőmérsékletet 100 fokra, és tedd be a tojáshéjakat 5 percre. Így fertőtleníted őket, hogy biztosan ne kapjon a kutyát szalmonella mérgezést. Utána szárítsd őket a kikapcsolt sütőben, ha barnulának, akkor persze vedd ki. Ha tojásokat esetleg forraltad, mert főtt tojást készítettél reggelire, a megpucolt héjakat hidegebb időkben szárítsd a radiátoron, melegebb időkben meg a napon. Majd jön a leaprítás, finom porrátörés. Mozsár is megteszi, vagy zárható zacskóban hengereld át, amíg apróra nem törnek. Vagy esetleg a mixerre felaprítod. Nekem a mixer vált be, gyorsabb és szerintem sokkal jobban leaprítja. Érdemes egy kis szőrön átszitálni, hogy ne maradjanak benne nagyobb darabok. 2 lehetőségünk van. Vagy megpróbáljuk ezeket a nagyobb darabokat még finomabbá aprítani, vagy szórjuk a növények alá cserébe, amit már tényleg nem tudunk jobban apróbbá őrölni. Jó záródó üvegekbe tároljuk, ahogy készül az újabb adag, úgy töltjük fel tojáshéjporral. Ha hasznosnak találtátok a videómat, akkor osszátok meg másokkal is, találkozunk legközelebb, sziasztok!